birkózója, aki tehát farkas szemet néz a kirgiz hölgyel. Pirosban látható Noémi. Az előcsatározások folyamán két mérkőzésre szokott Noémi ellenfele nem jött fel a szőnyegre, egy mérkőzés nélkül győzött, és magyar rangadón Pók Karolina legyőzésével jutott be a legjobb 4 közé Szabados Noémi. A megszínű Merő Zsumálazáróval Barna Cseksis. Barna Cseksis. Olympic Games silver medalist and Tokyo bronze medalist. World champion. Ugye jól áll a lábán Noémi, másfél perc telt el a mérkőzésből, megérdemli a magyar lánya biztatást. Még egyszer mondom, Párizs, és az olimpia ezüstérmesével mérkőzik a Ferencváros birkózója. Ráadásul Kióból is érmet hozhatott haza, bronzérmet Zsumászárova. És az utolsó 2 olimpián érmet tudott szerezni. Az aktivitási idő egyébként a kazak neme mellett indult el. Miközben a B-szőnyegen 4-0-ra vezet az amerikai lány. A C-szőnyegen 1-0-ra vezet Noémi. Tíz másodperc az első menetből a C-szőnyegen. Nagyon stabil, nagyon derekas teljesítmény nyújt eddig Noémi, 1-0-ra vezet, ahol és meg is van a 2 vál. A B-szőnyegen 65 kilóban tussal győz kékben Reese Hope Larramendi, Egyesült Államok. On the medley, the winner is Reese Hope Larramendi by far. 68 kilóban szőnyegre lép, elődöntőben pirosban Zsiáló, Kína, kékben Nesrin Bás, Törökország. On the medley, the semi-final, 68 kg in red, Jia Long, China. Her opponent, blue, Nesrin Bás, Turkey. Noémi neve mellett jelent meg az aktivitási idő. Most kerül szinkronba a 2 szőnyeg, ami a súlycsoportokat illeti. Tehát a C-szőnyeg győztese majd, vagy a kínai, vagy a török lánnyal mérkőzik. Jelin Noémi 2 perc a hátra.
Kiegyenlítődik a mérkőzés, szabadfogásban viszont az utoljára vagy a később szerzett pont dönt, és ez így most a kirgiz számára jobb. Emberes a feladat, kell a pont Noémitől. Az utolsó perc kezdődik. Nagyon erős azért a kirgiz, az érződik minden mozdulatán. De Noémi remekül beleállt ebbe a csatába. 50 másodperc. Gyerünk, gyerünk Noémi! És megcsinálja a végül akcióból a pontot a kirgiz. 3-1 a végékerüléssel. Nyilván kockáztatnia kellett Noéminek. És még mindig van hátra 13 másodperc. Most próbált egy lábtámadást. És most van vége a mérkőzésnek. Egy nagyon komoly kis csata volt. Minden elismerést megérdemel Szabados Noémi, de a C szőnyegen döntőbe jut 68 kilóval.